Szép jó napot kívánok mindenkinek, Karámos Edina vagyok, civil állatmentő. Jelenleg Pilis-Szent Ivánon lakom, 45 darab kutyussal albérletben, ám ezt hamarosan el kell hagynunk, 2 héten belül el kell költöznünk, és bár az új terület hála Istennek megvan, egy esztergomi eldugott külterületi részen, ahova költözni tudok a kutyusokkal, de még ott is rengeteg munka vár ránk, mivel a területen jelenleg sem víz, sem villany nem található. És ebben kérném a segítségeteket, nem csak anyagi jellegűt, hanem akár bármilyen szakmunkával rendelkező segítséget nagyon hálásan fogadnánk, mert kutat kell furatni, a házba be kell vezetni, a kis házikóba a meglévő fútkútból a vizet, agregátorra van szükség, és egy stabil kerítést kell csinálnunk, vagyis jelenleg a területen van kerítés, de azt mindenképpen javítani szükséges, hogy a kutyák biztonságban legyenek. Ha bárki egy picivel is tudna segíteni, nagyon-nagyon hálás lennék érte, mert nagyon szorít minket a határidő, tehát május elejével legkésőbb el kell hagynunk a jelenlegi területet, és nagyon-nagyon jó lenne, hogyha már a kész területre tudnánk beköltözni a 45 kutyussal. Nagyon szépen köszönöm nektek előre is, és ha bárki tud segíteni, nyugodtan Facebookon keressen meg privát üzenetben, és egyeztetünk. Illetve ha szeretnétek támogatni akár anyagilag a leendő menhelynek a kiépítését, akkor azt pedig a Facebookon a profilomnál feltüntetett számlaszámon tudtok segíteni. Nagyon-nagyon szépen köszönöm.